Ígértem azt, hogy a szárazjeget megolvasztjuk. A szárazjég olvasztáshoz egy különleges tégelyre van szükség. Itt ez a tégely. Ugyanúgy néz ki a menet rajta, mint egy pillepalacké. A kupak is teljesen olyan, és ebbe a kupakba beletettünk egy gépjármű szelepet. Innen veszünk egy szép nagy darab szárazjég darabkát, ide beleteszem. Nézzék meg, hogy ezek után, ha lezárja az ember a szelepet, akkor egy darabig nem történik semmi. Nekem még kell viszont. Igen. Tehát ide jövök, és figyelj, tudok én távol, mert csak lássuk a távolságot. Jó, így? Jó, én tartom a kezembe ezt az edényt. Nézzék meg, hogy ebbe a pillepalack előformába betettünk egy darab szárazjeget. A környezet hőjétől ez a szárazjég most elkezd melegedni. Az világos, hogy ugyanúgy fog növekedni a nyomás, mint ahogy eddig növekedett volna. Ott nem tudott növekedni a nyomás, amikor a pillepalack, vagy az erőmeri lombikra rátettük, hiszen a lombikra rakott léggömb szabadon tudott tágulni. Itt a tágulásnak nincs esélye. Tehát nem csak a hőmérséklet fog megnövekedni, hanem meg fog növekedni bent a nyomás is. És amikor a nyomás és a hőmérséklet egy kritikus értéket elér, ezt úgy hívják a fizikusok, hogy hármas pont, akkor fogjuk látni, hogy a szárazjég ebbe az edénybe megolvad. Elsőként azt látjuk majd, egész közelre tudunk menni? Hát elsőként azt látjuk majd, hogy itt az oldalát, ennek a palacnak az oldalát elkezdi nedvesíteni a széndioxid. Kell egy kis idő hozzá, hiszen a széndioxidnak -78,5 fokról -55,2 fokra föl kell melegednie. Aha, bocsánat, most kezdődik látszani, hogy a cseppfolyósodás folyamataként elkezd tehát az első széndioxid cseppecske lefolyni. Ha valaki jól megnézi, akkor azt láthatja, hogy az edény alján ott van egy folyadék, amely már forrásban van. Tehát itt fölül a széndioxid fagyos, hiszen a szilárd halmaz állapotból csöpög lefelé egy folyadék, itt pedig forrónak mondhatjuk, hiszen a folyadék halmaz állapotban buborékok keletkeznek. Tehát ez azt jelenti, hogy egy furcsa állapot van, ugyanazon a hőmérsékleten forr és olvad a test. Szerintem ez nagyon szépen látszik, még az is látszik, hogy remeg a kezem. Tehát gondolom mindenki jól látja, hogy itt alul szilárd, vagy fölül szilárd, alul pedig folyadék széndioxid van. Ez olvad, tehát erre a magyar nyelv azt mondaná fagyos, ez az alsó pedig forrásban van, erre meg azt mondanánk, hogy forró. Mind a kettő -55,2 fok hideg. És nézzék meg, mi fog történni akkor, hogyha kiengedünk ebből az edényből egy kevéske gázt. Ha gázt kiengedem, jó. Ha gázt kiengedem, akkor hevesen forrásba jön a széndioxid, és olyan hevesen forr, hogy forrás közben megfagy. Most egy szilárd halmazállapotú széndioxidot látunk, és ez a szilárd halmazállapotú széndioxid kicsit többnek tűnik, mint az elején volt, de ne feledjék, a buborékok belefagytak, úgynevezett szénsav hó keletkezett. Ez a szénsav hó az, amelyik tulajdonképpen megtanít minket erre. Ha kivesszük az edényből, akkor mindenki megnézheti, hogy ím itt van. Ez a szénsav hó. Ez egy nagyon erősen porózus anyag. Ha megnézik, akkor ez így néz ki. Így néz. Tehát ennyi és nem több. A szilárd és a cseppfolyós és légnemű halmazállapotú széndioxid, ugye az gondolom mindenki számára könnyebben érthető, mint ahogy eddig volt.